A tököm ki van sok tróger felelőtlen gazdával. Hetek óta nem csinálok más reggel, csak a macskák után szedem a szatrát az udvaron. Mert megint annyi a kóbor macska, mint égen a csillag. Árulja már el nekem valaki, miért nehéz felfogni, hogy nincs kinti benti tartásos macska az udvaron. Én tudom, szegénynek kell, hogy máskáljon, akkor rakjál a pórázt és vidd el sétálni, ahogy sokan teszik a normális macskások közül. Kérdezem azokat, akik kinti benti tartással vannak, mikor látta orvos utoljára a macskát. Zivartalítva van, gyanítom nem, mert látjuk az eredményt. Van a macskába csípja, nem minek az, de ha Szilvini véletlenül nem megy haza, akkor azonnal összedől a világ és mindenki keresse. Az én kutyáim nem tehetik ki a lábukat a kapupórász nélkül, mert feljelentenek, az nekem ivartalanítási kötelezettségem van, ha nem tenyészteni akarok.